Na, ma 2v2-ztünk, hallod? A másik gyerek fel volt háborodva, hogy sixpolottus. Egy masteros volt, játszott utána Balikával együtt. Ma jól elérte Balika. Csabi, legnagyobb örömödre katasztróf. Írd már neki, hogy mi is. Azt mondja, Nem veszem fel a labdát, most kezdi angolozni, de nem veszem fel a hülyeséget. Na várjál, kik vannak? Van egy terán, van egy zerg. És van egy mi? A harmadik mi? Meg kéne nézni. Zsóti, cuppanyát. Vagy a Csabit, hamarabb átmész, hamarabb átérsz. Nice. Ha! Te mi vagy engedsz egyfolytában te? Hát az meg itt ne hangozzanak köcsög cigány, magyarok vagyunk, bazd meg. Hát nem igazam van? ja. Nem. Miért angolozik a kurva annyi? Én is szeretem az angolt, de azt, hogy nem bírod a fekaképemet. Szóval így. Szóval így. Azt hittem spamok vagy, nem van, jó. Na, Mondom, Speedling csak Expont. És most baszki kimész se Express, ilyen egyszerű. Neked már le van téve, mi? Te kapod. Olyan pró vagyok, hogy... Jú, yeah! Ah, hideg is kirázott. Olyan Zerg pró vagyok, van. hogy holnap kívom Stefanót egy meccs. Van egy. Na, the fuck? Na, így. Bunker. Figyeljetek, és akkor mit kör. csinálunk most? Mi a következő terv? Be akarom nyerni a meccset, nem tudom, mit akarsz. Jaj, nekem is. Én megnyerem. Kb. Aztán... Nem. Te, mit csinálunk? Tudtam, bejött hozzám az erg. Mi? Ez se? Go! Egy drón. Lefostam, hogy valami blingek mentek. Én is bazd meg. Egy drón, nem, mit is érsz. Csak? Figyelj, Béling basztoljunk. Vagyis te Bélingre mész, Zsót, te Bélingre mész, én izére, Rócsra, megszokott terv. És Csabi meg forgítezik, nagy nehezen 8. percre kihozza a fölvenni. És ha nem akarok Bellingre menni? Dehogy nem. Akarsz te Bélingre menni. Te vetted meg a játékot, Balika? Ha? Ciao. Jó, fel volt adva rendesen. Szép volt. Nálam elbújt egy drón. Szerintem headshot. Ott ne. Már le van téve, már spike rollereket nyomassam. Nekem Hogy kész még van az innen? izé. Azt leütöm azt a szaros oldalról, rohadd meg. Ott van, jön. Nem, sem. Mindjárt masszolom a speedlinget. Ne enged, ki ne enged! Azt hittem elmegy. Oh, fuck. Ja, mindjárt masszolgatok. Ajaj. Na jó, van egy csomó lingen. Mehetünk előlem. Talán nem vagyok készre, ne haragudj. Még én is. Jaj, Csabi, bazd meg, rám kell várni. Addig szétnézek. Emeljek, hanem megnézem, hogy mit csinálnak. Só, expertek én nem. Az az ez. Opa! Nem ennyi link. Né, kinyírja a hülye magát. Lekapod a... Ez az. Na ez jól esett. Ez fasza volt. És nincs semmije. A két smite jó, semmi. Van. Semmi nincs. Kár nem tud felmenni a bázisára, pedig fasza lenne. Hát miért nem tudtok elfogni? Nem, mert sokat szar. Mi baj lesz tőle, mi? Kussolj. Mi? Te vetted meg a játékot? Nem, de attól még kussol van. Igaza van. Ez nagyon durva lesz, amit most hozok, öcsém. Én mit hozol? Önmagadat. Fuck Mi? yeah, Immortal Book. Vagyis a Gyertek. Én akarom az ötletet Hova helyezni. mész? Az ergnél feldroppolok az ergnél. Nice, jó. Én megyek a sok bénlinggel, a banánnal, vagy mondják sokan. Banánán. Gyülekező robbanok. Figyelj, mert robbanok. De nem a spine-okban, hanem a headshot-ben, jó? Ne. Szophatlak. Ne. Ne vedd komolyan, na. Megértem azt. Ez az.
Ne, a Bélingekkel vigyázz! Ne ölesd be őket potyára. Nyugi, ide ne a lingek meg, hogy figyelj, felügyelni. Én leírtam jó útra, gyerek. Júj! Oké, ki van itt ve? De fasza volt, Csabi, ez nagyon lesz meg. Vigyázz a izére! Úgy ez. Semmi megvédte, fasza. Az immortáját megvédte, az kelleni fog. Jött a Marin! Baszki! Csak jött a Marin. Gyere valaki ide Nem jó. force feedeknek a védelme alá. Figyelj, követő üteni őket! Most gyere! Ne csesztesd, no! Az a micro! Az a micro! Áj, de geci volt, bazd meg! Ne geciz, no! Nem Na, szabad. esküszöm, én szégyenkezek, balsz. Amúgy igazon abból, hogy a faszért nem kell magyarul megszólalni, mert szégyelled, vagy mi van? De nem, akkor se kell gecizni. Miért nem, bazd meg? Cigány köcsög. Mindegy. Na menjünk, figyelj. Azt de jó volt. Az a két Béling. Menj belé! Azt a kurva már ahhoz, hogy vagy lett Szinte volna. bazd meg. Gyere, Az menjünk majd föl, lett menjünk volna föl. napja. Megbasszuk, Meg gyere, hozzak menjünk. Bélinget, várj, ne hozzak Bélinget. Hát hozhatsz, de az én fő meg. De nem áll, miért nem együtt? Hát olyan hogy lehetek Ez ne tudom menni. Istenem! Azért mert le tudom menni. Hogy mondják angolul, hogy szó? Word. Hogy? Word. Gyere, van mission. Így mondják? Igen. Nice. Azt így kell. Mert fesztimmel is ki van írva. De faszom. Szeretem a fel. Ugye Csabi? Leszett az imómat ez a rohadt cigány. Bazd meg. Gyertek együtt! Gyertek, fussunk be! Azért makrója van a csávónak. Meg kell hagyni. Meg kell hagyni? Nem adják ők is. Elvesztette és akkor mi? Ez szívik Rambót, te hülye fej? Mi van? Itt eszívik Rambót itt a fenti béli. Ennyi, hol az eszívik, köcsög, hol az eszívik, ha? Úgy se visszek a dalfal. Mi a planetári volt meg? Ja, leszettük, jó. Elmegyünk! Tabika, jössz -e? Te vagy a főnök. Lövi a saját szarját, gyere! Ja, nem azt előtted. Menj elől, s lőd le a dipotot, utána jövök én is.
Menjél, szaladjál fel, szaladj fel. Ezt akarom. Bénigek nagy! Ne, leszedik a bóprizmenet, az nagyon fontos. Ha már nincs mi égelőjön, úgy nincs meg. Na jó, megint kezdik ezt a hülyeséget, fasza. Nem kérek B Csabitól. Úgy szeretem ezt. Hú, Csabi, menj és lőjed már a barakkokot, hogy ne tudjon erre jönni. Lőd úgy, lőd a végbe van Csabi, mi a földet elrendezzük, jó? Adok, hogy elbír repülni, mert nem lődik Csabi most sem. Warfare, Tényleg azt fogadja várni, hogy az egészet kinyírjuk. Hát, az hülye. Engedd leraksz pályát én is. Csabi, ott még van még. Csabi, állj meg, Csabi ott! Csabi, itt vagy, figyeld az immortálodat. Mi van? Geci, nem akarnak ide. Akkor egy fasz, hogy Mennyi bénig kilépek. mellé ment, Geci? A Még faszommal. egy ilyen és kilépek. Ne tedd, Csabi. De. Jó ember vagy. Nincsen minerálatok, adjatok meg keveset. Every day, I'm suffering day. Balika, innen fordultál vissza, innen. Figyelj, nem lát. Minerált kérek szépen. Na jó, na. Ne. Hozom a Mothership-et is. Valaki tud adni ennyi? Ó, hülye vagy. Tehogy is. Ő mennyit kifosott Balika egyszerre. Hogy csináltad annyit? Ja, tudom. Tudom azt a cseret, tudom. Azt a kurva, hol a másik? Nem áll. Prismatic core online. You have not enough minerals. You have not enough minerals. You have You have not enough minerals. Upgrade complete. You have Hogy lesz valaki akkor retard? Ki az a retard? Ki az? Csak Gyerek. nem én. Nem. Szedem le ezt izét. Balikának a lingeit, az. Csinálj valami hasznosabb. Hoztam New Derisket.
Valaki leszette. Na ne hol van, bazd meg. Hol? Vajon? Mi van? Mindjárt lejár a meccs, ég az épület. Ne. Azt még mindig van valami. Az ott mi volt? Milyen épület? Mi ez? Most semmi. Az volt, azt nyíltuk ki. Valami Azt level. lehet, hogy cheatelnek, hogy nem lépik ki a... Csabi. Nem tudom. Ilyen Azt sitte... a kurva. Hallottam róla, de még nem találkoztam vele. Én sem, bazd meg. Ezért nem mondtak Sarokban. semmit. Lehet ezért nem mondtak semmit, mert tudták, hogy úgyis ők fognak nyerni. Figyelj, álltok körbe az egészet, mindenhol szemeket akarnak, jó? Azon gondolkoztam el, hogy a Terán, hogyha idehoz egy medivekkel, és ide felroppa egy eszélyt, el tud bújni vajon? Ide tud építeni, oda fel? Nem, oda nem lehet. Bali. Az olyan, hogy nem lehet oda menni. Nem lehet? Nem, piros abszolút nem lehet építkezni. Minden, a légek ezt üteljétek szét, minden. A mutákot is úgy szépen sorjába... Figyelj, kell legyen valahol egy command center. Egy command centert keresetek, hanem már rég review lenne, tudod? Nézzetek körbe a ti bázisotoknál is. Mindenhol. Ezt riportoljuk, hogy valami olyasmi van. A kurva életben, nehogy azt mondom, kódoltak. A kurva anyád. Bírom mennyi bézen kimondani. Na megvan. Ott ne! Inala Atum. Reinforce. Direct us. With grace. Vespene Geyser. As all You have not Jó, mekkora hülye! Jézus Máriám! No name, beköcsök, bazd meg. Jó, srácok. Kaptam egy A achievementet. Valikán. Megvan a pont. Nekem most kell egy kis szünet, bocs. Nekem is.